Exkluzív családi otthon, kulcsra készen eladó. Különleges terek, modern elegancia. Prémium kategóriás, kulcsra kész családi házat kínálok megvételre, dupla garázsal, Vámosszabadi közkedvelt, csendes, új építésű övezetében. Egy kompromisszummentes, modern építészeti stílusban megvalósított, önálló családi ház. Az ingatlan 107 négyzetméter lakótérrel, 33 négyzetméteres fűtött dupla garázsal és 22 négyzetméteres terasszal rendelkezik, egy 654 négyzetméteres rendezett telken. Lenyűgöző, 4 méteres belmagasságú amerikai konyhás nappali, kétoldali természetes bevilágítással, kerámia burkolattal és közvetlen teraszkapcsolattal, decibel elektromos redőny és egy nagy teljesítményű 5,4 kW-os hűtő-fűtő klíma. 3 különbejáratú, laminált padlós hálószoba, kéziredőnyökkel felszerelve, kényelmes gardróbhelyiséggel. Szaniterek. Ablakos fürdőszoba kényelmes káddal, épített zuhanyzóval és WC-vel, valamint egy további külön vendég-WC. Műszaki 30-as porotárm ragasztott téglafalazat, 15 cm-es külső homlokzati hőszigeteléssel. Nyílászárók. Prémium gelán 3 rétegű hőszigetelt üvegezés. Kívül modern antracit, belül fehér színben. Fűtésrendszer. Gázkazán hőtárolós bojlerrel. A közösségi terekben padlófűtés, a hálószobákban radiátoros hőleadás. 3x16 ampár kapacitás és dupla villanyóra. Napelemes rendszer fogadására előkészítve. Tető. Időtálló, modern korcolt vádogfedés. Cirka 5%-os lejtésű féliglapos tető. Napfényes kelet-nyugat fekvés. Udvar és parkolás. Dupla garázs. 33 négyzetméteres, fűtött báltéri garázs, 2 darab külön Hörmann motoros kapuval. Kert és kerítés. Térkövezet gépkocsi beálló és kerti járdák, elől igényes fehér betonkerítés szürke kapuval. Az ingatlan azonnal költözhető, teljes körűen befejezett állapotban várja új tulajdonosát. A megtekintéssel és további műszaki kérdésekkel kapcsolatban várom hívását a hét bármely napján.